Nézzetek ide! Nézzel a hülyén ide! De ilyen hülyén! Ha. Vágjatok fejeket! Ha megvan ez is, Bassza, nyom már el! egy csilló. Videó! Hallottam meg is! Mozdul! Tudom, de várj, ilyen szépiába és nem színesbe. Várj, előbb még veszek. Felveszem az osztályt. Kaptásévát is felveszem. Hangját. Majd megnézitek azt is? Még van idő. Már egy persze megy. Beszéljetek? Énekeljet? Nothing's calling for you. Listen my heart. Nothing you can do. I don't. Nem ismerem őket. Haladnak a tény. Csabinál. Csaba! Ne? Itt van el. Hát itt. Van még? De nem jó, mert ugye nem színesben van most.